nem szorok le az és itt is egy Hunger Games-el, és egy Villám Games-el. Átneveztem. És itt vagyok én, és itt van én is teszem. És az ő Van 2 Ender Pearl-om, meg egy aranyvértem, meg 3. Nekem egy bőrcsizmám sincs, egy fakardot most loptak el, de már van Futok az egyik ilyen sarokba, vagy mi a szarba. Én nem sarokba, én középre megyek mindig, én ott nagyon szeretem. Hát én is. Én is. Középen vannak a legjobb cuccok. Itt egy chest. Jó fakard, meg kaja. Kajálunk. És hát is megyünk oda. Ó, vaskard! Vaskard, akkor szövizünk. Ott a gyereknél a vaskard, az tőlem. Most öltem meg egy gyereket. Gyerekcsét. Meg itt leestem egy olyan helyre, onnan nem lehet kijutni, az gáz. Igen, eléggé. Lép ki. Hát, tudom. Hát Ha biztos kilépek, megvár. Ja nem, minden el lehet menni. Hogy? De mindegy, kijutni azt nem lehet, de el lehet menni, a lényeg az. Itt a gyerek. Csá. Most szépen egy parkour összek. Ja, tényleg vaskardod van, nem áll. Én meg itt csórizok. Hát de mindegy, messze team van. Fakarddal itt csórizok. Hát de team van amúgy, majd csak a végén öljük meg egymás. De ezt utálom amúgy, ezt az arénát, ez szar. De hogy szar, ez nagyon. Szerintem ez nem is rossz annyira. Hát jó, annyira nem. Írjátok meg kommentbe a Villám Fighter, óvascsizma meg aranymávért. Ide is írjatok kommentet, egyébként nekem ez az első videóm, úgyhogy elég log vagyok ebbe, de minden. Ó, de ma vigyel megtenni, fél élettel itt küzdködök és megdöglök. Hallod, de nekem amúgy olyan hülyen mutatja az FPS, valamikor ilyen 100 valahány, úgyhogy 30. Igen, nekem is volt olyan, most csak... De nekem egyébként most nekem azt írja ki, hogy 20... Most nekem most 28 akkor megy a videó, szóval az nem is rossz. 28 az tök jó. Nekem 30-on megy, nekem 30-ra van át. Addig most nem akarok vágni. Hallod, már egyébként csak 6-on vagyunk. Ne, megölnek! Á, megöltek. Ez az, te is jelentkezz be mindegyik arénába. Miért te is meghaltál? Aha, lábába. Mindegy, elég... Én elégtem a lábába. Jó van, jó van, nem baj. Ezt egyébként tőlünk megszokhatjátok, hogy milyen bénák vagyunk. Én jól tudok. Ja, egyébként nem villámszóró fog-e felvenni, de én ma még felveszek valamilyen videót, de nem tudom miért. Én még veszek fel 2 vlogot. Lesz egy hülye videók sorozat. Ó, hallod, gyere 4-esbe, az már mindjárt indul. Mennyi idő? RSG, Water, 4-esbe gyere. De ne írd már be, ez Bore. Hát Bore. De a 4-es még besüncs. Ja, waiting. Jó, de én nem látom az FPS-től. Ó, hallod, most 100 valahány FPS-en van, de úgy egyébként, hogy 30-ra van állítva. De ugye meg ilyen 93, meg ilyen, az érdekes, annyit, Levi, csak annyit csináljál, hogy ne nyomd meg soha embert, mert vagyis amivel... De nekem F9 van, de amúgy én nem tudom melyikkel kell állítani, úgyhogy én úgy állítom, hogy megfogom, azt kiixelem. Úgy is elmenti, nekem elmentette úgy is. Én nem, amúgy ugyanabban kell lementeni. Mert amikor majd látod, hogyha megnyomod, majd akkor sárgán fog világítani az FPS szám. Várja, ő még ilyen kezdő. Amúgy... De most is, nekem amikor megy, akkor sárgán világít eleve. Mi a baj? Akkor nem is veszi a videót. De veszi, mert az előbb is vette és sárgán írta ki. Hát, de neked más frepszed van, új. Neked milyen frepszed? Nekem meg van véve. Hát jó, de neked milyen? Neked Freps 99 vagy milyen? Freps 99 a rendes. De nekem nem az, nekem Freps 72. Azt tudod melyik, amit a Tesco-s? Aha, miért Tesco? Elmondom, hogy ezt a Frepset, ezt elmondom, hogy egy videóstól töltöttem le. Aha, de azt még meg kell venni. Nem kell megvenni, mert volt olyan kedves és berakta izébe. Berakta, tudod, Mediafire-ra, mert olyan is létezik. Amúgy meg mondhatod, hogy a Sims 4 izé origines, amúgy meg berakod Mediafire-ra, azt kész. Hát ez igaz, tényleg origin. Amúgy a Sims 4 nekem csak az alap van meg. Ja, izé, demo. Aha. Hallod, nincs kajám, meg kardom, se azt Van egy gyereket most támadok, meg nincs semmilyen cucca, csak egy jó szettje. Figyelj! PvP! Mindjárt megölök egy lányt! Hógolyó van. Ezt most úgy mondod, mint hogyha sebezne a hógolyó. Nekem olyan hugosan mutatja az Csirkével megöltek. Egy csirkével.
Jézusom, most neked volt valami kardod? Nem volt semmi. Én meg bőrcsizmával ölögetem majd meg az embereket, mert nekem az van a fegyvernek, meg még van egy bőrmelvertem, meg még egy bőrcsizmám, de azt fel. SG volt-e? Ja, itt voltunk az előbb is. Mi? Na, 20 másodperc is kezdődik. Mindegy, Most valami... menő leszek, jó? És most itt megnyerjük. Hát jó van, de én nem haltam még meg, én ebbe az arénába itt el vagyok. Persze. Amúgy most akkor Zúka megy a mit- villámgé... Amúgy nem tudom, hogy miért neveztem át villámgémenek. Ez Jameskot Coppi. Elkezdem, James Coppi! Vaskard! Ez az nézők láthatják, hogy milyen menő vagyok vaskarddal, meg egy bőrnadrágba futok. Egy bőrnadrág az amúgy, hogyha egy bőrnadrágod van, csak így magában úgy nézel ki, mint valami kantáros nadrágos. Amúgy igaz. Ó, gyerek itt beesett, ez az. Sőt, amúgy akármilyen nadrágba. Egyedül minden Gyémánt. nadrágban úgy néz ki. Nem, gyémántban is úgy néz ki. Láncba meg úgy, mint egy mint egy horgász. De hallod? Mindjárt éhen döglök. Jó. Az gáz. Hát, eléggé. Most már van egy bőrbuzó is rajtam. Bőrbuzó, mi az a bőrbuzó? Bőrbuzi? Az. Itt egy cseszt, ez már bőrbuzó. Nem csak amúgy úgy érek, én megdöglök mindjárt. Nem is úgy írják, hogy bőrzubbony. Nekem nem. Akkor bugos a Minecraft-tud. Bugos a Új, mesterem. bőrzubbony, igen. Úgy érjék ki. Ó, itt vannak ketten is. Ó, Ez... Ó, én alulról megölöm őket itt. Meg nekem itt elfogyott a kajacsíkom, azt csak sprintelt tudok így fel. Á, de király. Azt így meg nem is tudok felbugolni. Mert amúgy itt felbugoltam. Hát ő komolyan éhen fogok dögleni. Itt van egy gyerek, az kifutott itt mellettem. Nincs semmi, egy jó utca. Milyen jól tudok reppelni. De ez nem is kell. Úgy tudod, hogy kell azt csinálni, hogy vegye az asztalodat a gép. Aha. Hogy na a fraps. Be kell állítani ott. Ha itt vagyok, elnézést. És kicsit hallatszott. Kicsi baki. Baki közszállítás, 165 Baki neked. Nekem meg 3, és hanyan maradtunk? Ja, egyébként a 11-en karácsonyi filmben, amit tervezünk, azt én nem fogom venni. Azt én fogom csinálni. Az Ja, azt ő fogja, azt az egészet Az ő én fog. Én csatornám. leszek, annyit elmondok, hogy én leszek benne a télapó. Ő lesz a télapó, majd pedomat. Ja, de amúgy most amúgy akkor nem pedomatiszki nem lesz. Ja, egyébként direkt van pedomatiszki, nem vagyok egyébként pedofil. Hát azért... Viccből csinálom. Neri, hát azért... Na mit jelent amúgy akkor a pedofil? Videóban nem akarom elmondani, mert akkor rögtön letiltják. Dehogy tiltják. De már volt egy Nem ilyen tud magyarul. Ha nem tud magyarul, azt letiltja. Hallod, már éhen fogok dögleni. Ez a krépák itt? Ja, ez egy nagy mező. Hallod, itt van a csatorna hirdetés, erre nyugodtan rámehettek, reklámozom Norbiót, kérek tőled mannát. Erre itt van ez a csatorna link, várjatok ide kiállok. Na, itt van ez a csatorna link. http youtube.com user homeversting dnx. Ez Norbió csatornája, erre kattintsatok rá, így biztos Norbió ad nekem érte pénzt, hogy reklámozom így. Na, és tudod, most lenne vége a videónak. Na jó, már jó haladok, már van aranymelvértem, aranycsővám, szóval mindegy. Én meg itt vagyok a map szélén. Alig pár Ó, év... itt egy gyerek most már vérbe. Jó van, ez most, ez Ne már... csaplak, két csapnak. Ó, spackoljál megölött! Azaz, megvan a vasmelvér. SG... Hárman vagyunk, figyeljetek, hárman vagyunk az arénába. Én meg kiléptem. De nem halálra égtem, amúgy kiléptem. Éhezett. De amúgy nem, amúgy kiléptem. Persze, majd a videóban Kiléptem, jó, nézd vissza, hogy kiléptem. Beírtam, hogy peresgép volt. Hello. Ó, az egyik aréna megy, gyere ma a kettesbe, az most üres. Ó, persze, te se jöttél át, szóval.
Én sem jövök át. Én már 3-an vagyunk, ezt már lejátszom. Hát a nézők lássanak valamit, hogy Ja, egyébként vett fel ez a love még nem tudom mikor egy videót, csak volt olyan ügyes, hogy nem tudta felrakni, mert nem vette, most amúgy biztos most se veszi. Bandicammal, amúgy nem, most veszem, most látom. Egyfolytában mindig megnézem, hogy most megy a videó. De nekem Levittem benne ezt a beszélgessünk sorozatba? nem, mivel most nem fogok így eljárkálni hozzád egy videó De miatt. nem úgy, nem, hogy azért. Ja, Skype-on. Ketten vagyunk. Akkor gyorsan líveljék ki, mert mi 10 Leave. másodperc múlva kezdődik. 2 másodperc, ketten vagyunk már. 3, 2, 1. Jó, mindegy, elkezdődött csak. Ó, Akkor mindig Bandi. külön arénába vagyunk, elsőbe voltunk egyedül, nem külön. Van egy Másodikban bőrtrág, is amit együtt itt hallom. voltunk, csak én megdöglöttem. Ja, igen, te megdöglöttél. De én is megdöglöttem, vagyis hát én kilíveltem. Én már majd azt visszanézem mindjárt. Itt egy csesz. De én itt mászogatok fel. Hogy még egy bőrnadrág, de legalább volt benne kaja. Még az se túl sok. Honnan jön a gyerek, jó már látjuk. Villám alapján megállapítom, hogy ez valami rohadt erős gyerek lesz. No copyright. Ó, én ide becsam. Ja, hallod? Valami Itt jó a gyerek. copyright. Anyád, mennyi vasmelvért, hát ez a világ legjobb csesztje volt eddig. Ilyen jó csesztet még sose fogtam Mi ki. van benne? Vaskard, fakard, aranynadrág, meg vasmelvért. Én Egy már látom cseszben. olyat. Ja, meg ő egy csomó Én kaja. tudod, mi találtam 2 diakordot egy cseszbe, aztán kiderült, hogy az egyiket Lassika beletette emberre. Ez az, megöltem egy gyereket. Kiúszva, azt tudod fel. Mindegy, téged úgy is hallom, Diamond, hogy rajzol. this is it.